Jó, még. Hű bazdmeg, ezt így buktuk, mint a szart így. Rá tud valaki ugrani a tére? Találkozás. Tessék? Találkozás sajnos. Zára be tudtam jönni. Jó, itt nem vagyok. Ja. Gyerünk, kaphatnék egy kis segítséget, akkor szétkapnánk. Nagyon fasza volt. Nagyon fasza. Mit kellene elfogadnom meg a célt? Ennyi long range-el, két long range-el. Hogy segít. Lepusztítottunk Nilfgaardot ugye a B-ről. De hát ezek nem szedik a B-kön. Hello. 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 Ciao. Mi az a nagy üveg az előtte? Thread lesz majd egy óra múlva, hogyha minden jól megy. Yeah, akkor potyiba össze. A Threadet szeretnél akkor igen? Más is jó. Igazából barátnőt szeretnék, csak az kicsit meg fog megszerezni. Az nem pont a Star Conflict, ez Ja. Barátnő konflikt. Egy könnyed fel tudom szedni egy tárcsal, csak azt úgy hívják, hogy emberflák. Valami kívesebb. Erős. Egyik legerősebb. a triple cap-elünk jól van. Ez az egy irányba a hénával. Add még egy szín, fogadj be. Én? Nem, valami biztos volt. Nem kéne mind a két béket egyszerre elveszteni. Pedig az itt? Ki ez? Jó. Már rajta van két gárd. Yeah. Interceptor nem van. Volvo Basher. Már indítottunk kettőt. Az a baj, Egy ezer az sebesség Anaconda, Singularity-vel, az kemény. az Anaconda nem, az izés. Az adaptívos gárd inkább. Tehát azt az állandóan mozognod kellene inkább és adaptívra raknod. Hát A ez most, jenikós gárdok az állósak. ez most izére van. Ilyenre, amikor dreades tudok. Nem, a tournamentre volt rájuk. Mindahogyan adaptívot kellene vele rakni. De miért bukik el amúgy? Mert még nincs elbukva. Még nem Két buktátok percük el. van és eléggé elbukós nálunk. Nem képesek megfogni a vízen még. Van egy long range-ünk, aki ücsörög a komba. Nem tudom mit kellene fognom. Projekt az át, mert azt nem tudják, hogy hol kell bemenni. Így nyilván. Nem, ezt már mindenképpen elbuktuk. Ez az. Halljanak meg sokan.
Túl sok ideig tartott szétszedni a gárdokat. Én nem is nyomta rosszul a JZ alapján. Amúgy Dreadre és sima random meccseknek különböző hajók, meg fitek kellenek. Általában